Sziasztok! A mai epizódban Velence óvárosa felé vesszük az irányt, gyalog és tömegközlekedéssel, viszont előre szólok, hogy sajnos az Insta360 felvételei elvesztek, így Velencébe még biztosan visszatérünk, és megmutatjuk azt is, ami most kimaradt. Venezia Village Campingből indulunk, ahonnan nagyjából 500 méterre található a buszmegálló. Mi a 19-es járatra pattanunk fel, ami egészen Velence óvárosának pereméig visz minket. Egy megálló után már Velence óvárosa felé vesszük az irányt, és hamar elénk tárul a híres velencei laguna. Érdekesség, hogy ez a sekély öböl közel 550 négyzetkilométeres, hihetetlen belegondolni, de Velence gyakorlatilag több millió facölöpön áll, amelyet több mint 1000 éve vertek a laguna iszapjába, és még ma is ezek tartják a várost. A buszozás után gyalog folytatjuk az utunkat, és ahogy átkelünk a Constitution hídon, már elénk is tárul a Canal Grande, ahol bizony van forgalom bőven. Érdekesség, hogy ez Velence fő útvonala, közel 4 km hosszú, és gondolák mellett vízibuszok, vízitaxik, sőt még mentők és a rendőrség is itt közlekedik. A romantika, a szerelem, a gondolák és a szűk utcák között hömpölygő turisták tényleg egy különleges hangulatot adnak Velencének, de nem minden arany, ami fénylik. Egykor több mint 170 000-en éltek a történelmi városközpontban, mára ez a szám 50 000 alá csökkent. Miközben évente több 10 millió turista érkezik ide, sok hely szerint Velence lassan egy élő városból szabadtéri múzeummá alakul, ahol egyre több lakást alakítanak át turistaszállásá, és a mindennapi életet már inkább a látogatók, mint az itt élők határozzák meg. Következő megállónk a Santa Maria Gloriosa dei Frari, Velence egyik legfontosabb gótikus temploma. Az első változatát még a 13. században kezdték építeni a ferences szerzetesek, a ma látható bazilikát pedig 1492-ben szentelték fel. Kívülről talán egyszerűnek tűnik, de belül igazi kincseket rejt. Itt található Titián világhírű Mária mennybevétele festménye, sőt maga a festő is itt nyugszik. Tovább állunk és megnézzük a vízitaxik árait. Hát Tamás barátom, ha ilyen tarifák mellett taxizhatna, szerintem már rég Lamborghinivel hordaná az utasokat. De hát ez itt Velence. Itt egy rövidebb fuvar is simán kerülhet 90-100 euróba. Tovább sétálva megérkezünk Velence egyik legismertebb látványosságához, a Rialto hídhoz. A ma látható kőhidat 1591-ben adták át, és közel 300 évig ez volt az egyetlen állandó átkelő a Canal Grandén. Érdekesség, hogy építésekor sokan attól féltek, hogy összeomlik, és több mint 400 éve állja a sarat. Megérkezünk a Szent Márk térre, Velence igazi szívébe. Napóleon egyszer úgy jellemezte, hogy ez Európa legszebb szalonja, és nehéz vele vitatkozni. A téren találjuk a lenyűgöző Szent Márk bazilikát, közel 100 méter magas harangtornyot, a díszes óratornyot, valamint a gótikus stílusú Doge palotát, ahonnan évszázadokon át irányították az egykori velencei köztársaságot. És akkor jöjjön egy kis velencei hangulat. Dani, cigánypecsenye van? Cigánypecsenye van, de akkor zene nincs. Szent Márk tér széléről egy pillantást vetünk a San Giorgio Maggiore szigetére, majd elindulunk egy híd felé, ahol valamiért feltűnően sok ember gyűlt össze. Hát persze, hiszen itt található a sóhajok hídja. A nevét onnan kapta, hogy a legenda szerint a rabok ezen a hídon haladtak át a börtön felé, és itt vetettek egy utolsó pillantást Velencére, mielőtt eltűntek a cellák mélyén. Állítólag egy nagy sóhaj kíséretében. Nézzük csak meg, azért a vízitaxisoknak van mit dolgozniuk. A csónakokon ugyanis még nem jelent meg a sávtartó asszisztens, úgyhogy itt bizony észnél kell lenni a forgalomban. És egy jó tipp, ha nem szeretnétek már az első nap lenullázni a nyaralási kasszát, érdemes egy-két utcával beljebb keresni egy éttermet, és nem rögtön a Szent Márk téren vagy a Canal Grande partján leülni. Ugyanazt az olasz hangulatot és sokszor ugyanolyan finom ételeket találjátok, csak jóval baráti bárokon. Ebéd után megnézzük, hogyan ebédel egy sirály. Nem sokat finomkodik, egyszerűen a csőrével átszúrja a rákot, és jó étvágyat kíván magának.
Ezután felkutatjuk Velence egyik legszűkebb utcáját, és talán a legbüdösebbet is. A város egyik rejtett különlegessége, hogyha letértek a turistákkal teli útvonalakról, néha olyan sikátorokba keveredtek, ahol a laguna alacsony vízállása és a csatornák miatt egészen markáns illatok fogadnak, szóval Velencében nem csak a látvány, hanem néha a szaglás is része az élmény. Ti tudtátok, hogy Velencében született Marco Polo? A 13. századi kereskedő és világutazó Ázsiát bejárva egészen Kínáig jutott, és az útjairól szóló beszámolói tették híressé szerte Európában. Sajnos, mivel a többi felvétele elveszett, lassan a velencei vlog végéhez érünk. Még áthajózunk a Szent Márk tér környékéről a Canal Grandén keresztül a buszpályaudvar felé, és közben még egyszer rácsodálkozunk Velence különleges építészetére. A több száz éves paloták és a vízre épült város látványa méltó búcsút ad ennek a napnak, mi pedig egy csomó élménnyel gazdagabban hagyjuk magunk mögött Velencét. Ez a videó most itt véget ér, de a kaland még korán sem. Folytatjuk az utazást, úgyhogy ha nem szeretnétek lemaradni a következő állomásokról, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk a következő részben. Sziasztok!